Tudod, hol mehetnénk? Benzinkútra. De olyanra, ahol meg tudom mosni a sisakot. Benzinkútra? Mert elcsaptam egy bogarat, és annyira zavarja a szememet. Ezt csinálod. Az igen. Ne nézzé! Pont azt nézem fejjel, kamerával, hogy ott hol tudok lemenni. Nézek vissza, ezek fekszenek. Megnéztem, milyen a talajnak a hőmérséklete. Meglökted? Ma megint? De nem baj, ebből felé van úgy. Kuplunk? Én megálltam. Meg akartam itt fordulni, Réka, hogy jött itt be. Mert nem tudtam már mögötte megállni. És mi első kerekinek? Vagy minek mentem neki? Oldalának mentem neki. Nem tudok lejjebb vastani. Ezt nem tudjuk kihúzni izommal? Kihajította. Vigyál, mert alumínium el ne törjön. 5-ös, 4-es. Jaj, de jó. Szerintem tiszta ízés motrotok lesz ilyen, csak a csíkok lesznek benne. Nekünk ilyen izéja, minek mondják, az a apokaliptikus izék motrunk lesz. Na megtörtént velem is a baj. Nekem elszakadt a cipzárom. Húha. Húha, Azért. segíts. Nem tudom. A száskádon nagyobb kár keletkezett, mint a kettőnk motorját egybevélyön.